fára kell felakasztani. Ja, akasztom is föl. Ezt a fát így, ahogy van, szaloncukron nagyon szép. Úgy kaptam. Nagyon szép. Nézd, kitől kaptad, kicsikén? Ez szerintem a Timeáé. Ez a Timeáé, szívem. Agyadod a Timeának. És ezt te várjuk meg, hogy a Timea bontsa ki, szívem. Elett a hang. Oké, utána te jössz. No worry. Két szó. Jó. Kettő, jó. Azok egy kártyák, vagy még? Ó, ez igen. Na és kitől Jó, van? ilyen. És? Én tudom, kitől van. Mondja azt, hogy köszönöm szépen. Majd a végén. Jó. Mondjad Katikának, meg Tamásikának. Milyen aranyos az fára, ja. Tényleg édes. Ó, várjunk, mert egyetlen egy földálkasat, azt is kiszúrtam. Olha que foi, ó. Nada, aqui, não tem mais. Mozog, mi? Nem áll, ja, nem áll egy kire. Ja, tudom, nem marad sokat. Na oké, most az Tamás, neked a... Wow! Ó, de ez Jó, jó. de szép. Wow. Ez nagyon jó. Na Ja. ez lesz, amit olvasunk Tamáskán. Wow. Ja, itt van a Tamásnak, na az jó néni küldte azt a kártyát. És el se olvassuk. Kedves Tamás! Tamáska, nézd ide. Kívánok neked és anyukának egy nagyon gyönyörű szép karácsonyi ünnepet. Ó, hát ez a nézd. Igen, nyomtad magyarul az ötletet? Igen. Azon van néni? Jaj, nem hiszem. Ja, jóval lefordítottad. Jó. Valakinek be kellett volna írni a Katika az előbb is videót, nem tudom, 1 minusz pontot. Ki volt? Írd be, légy szíves, jó? Írd be, légy szíves. Csak nem akartam felkelni. Nagyon. Szerintem Viszont ide, megkeresjük Timeácska. a tagyártyúkját az interneten. Jó. Sűrűn. Oké, leveszek. Ó, Erika, a legjobb. Várj. Addig, már nem mondok semmit. Inkább hallgatok. Nem sokat. Legyen meg a